2 év után először rendeztek gyorsasági motoros magyar bajnokságot a Hungaroringen. Külön szenzáció volt, hogy a 600-asok között Talmácsi Gábor világbajnok motoros is elindult. A verseny első perceiben nagy csata alakult ki Talmácsi és Krobák János között, végül Talmácsi kategóriájában pályarekordot felállítva futott be az első helyen, mögötte Bódis Rihárd és Gyutai Adrián végzett. Az ezres kategória is izgalmakkal teli versenyt hozott, az élen Rizmájer Gábor, majd Györfi Alán és Sárkány Dezső végzett. A nap végén egy 2 órás endurance versenyt is rendeztek, ahol a Császár Györfi Gájhoferből álló vén trógerek csapata futott be az első helyen. Tegnapi pályacsúcs után ma a 3. helyen végeztél. Mi történt a versenyen? Igazából annyit tudni kell, amiért nekem nem jött az az idő, amit tegnap tudtam mondja motorozni, hogy most azért nagyon-nagyon visszavettük a költségvetést erre a második napra. Tehát első is gumim is, meg a hátsó gumim is használt gumi volt. Futóművel se tudtunk javítani, ami a tegnapi esést is eredményezte, tehát a gyári futómű az eddig bírta. És hát igazából ezt így be kell látni, hogy a használt gumi az ennyit tud. Csalódott vagy, jól érzem a hangon? Azért vagyok csalódott, mert tegnap ugye megmutattam, hogy nem ezt tudom, és most nem rajtam múlt. Én úgy gondolom. Már az ezresek versenye folyik éppen, a 600-as versenyt leintették. Igaz, hogy egy nagy baleset miatt meg kellett szakítani, ezért újraindították a rajtot. A végeredmény az első Magda Attila lett, második lett Bódis Ricsi, harmadik pedig Krobák János. Nagy izgalmakkal szinte egyszerre értek be a kockázászlóhoz, de végül is ez lett a sorrend. Ezresek versenyének állása éppen most jelen pillanatban Rizmájer Gábor vezet, második Sárkány Dezső, harmadik Juhász Dávid, negyedik Györfi Alán, ötödik pedig Rozivál Ágoston. Itt is a befutó nagy valószínűséggel izgalmas lesz, bár eddig az eddigi versenyeken Rizmájer Gábor nagy fölénnyel nyert mindig, de most a jelen állás szerint mindjárt a kamera hátterébe fognak menni. Elég kicsi a különbség az első 3 versenyző között, úgyhogy várjuk az izgalmas befutót. Simán behúztad a tegnapi és a mai versenyt is. Milyen volt motorozni ezen a hétvégén? Nehéz volt és sokkal nehezebb volt, mint kívülről látszik. A tegnapi menet az még egy picit könnyebb volt, akkor nem volt ilyen meleg, ma hogy egy picit csúszott a program és még később indultunk el, nagyon felmelegedett a pálya, és ettől tényleg nehéz volt ma menni a versenyem. Az elején egy kicsit kisebb volt a különbség, mint szokott lenni, de aztán az utolsó 4-5 körbe azért elhúztál eléggé a második és a harmadik helyezettől. Ezt az eredményt vártad magadtól? Tegnap még sokat próbálkoztunk, vagy hát a tegnapi verseny után még sok mindent kipróbáltunk a motoron délelőtt, de nem sikerült jobb beállítást találni, és nem mertem olyan gumikkal menni, ami ilyen melegben jó lett volna, féltem, hogy nagyon hamar elkopna, úgyhogy egy kicsit keményebb keverékkel próbáltam, hogy végigbírja, úgyhogy inkább konstans teljesítményt tudtam menni. Az elején sem tudtam igazán gyors lenni, viszont a végéig tudtam ugyanazt a tempót, és talán ettől volt az, hogy az elején lassabban alakult ki a különbség. Egy lépcsőt feljebb léptél, és másodikként végeztél. Mi történt ma? Most a második futamon ugyanúgy első helyről rajtoltam, fél másodpercet javítottam a tegnapi időmben, 51.4-et tudtam motorozni, és igazából nagy reményeket fűztem a versenyhez, hogy akkor most megpróbálom megnyerni a futamot, de megint kijött ugye a lóerő különbség, és sajnos nem volt új gumink a versenyre, nem úgy, mint a Dezsőnek, illetve a Rizmájer Gabinak, úgyhogy már egy pici hátrányban voltam már itt is, és hát ugye későbbiekben, hogy elindult a futam, ugyanúgy megelőzött a 2 BMW, és akkor Rizi után mentem, de volt már hátra 2 kör, és úgy éreztem, hogy az már rengeteg, amit ő azzal nyert, hogy ugye én nem voltam maradva a Sárkány Dezsővel, és föltartott úgymond, és hát igazából így második helyen be tudtam futni.
Lehetséges az, hogy az idén még lesz itt verseny, vagy ez már teljesen kizárt? Ez nem teljesen kizárt, nem adok rá 50% esélyt még, de viszont vannak gondolatok ezzel kapcsolatban. Ugye a magyar bajnokság ki van írva, tehát a magyar OB az mindenképpen ebben a vonulatban fog lefolyni. Azt is el tudom mondani, hogy a Hungaroringen szabad időpont az nagyon-nagyon kevés van. Tehát, hogyha erre lehetőség van, hogy itt versenyt tartsunk, akkor is maximum egy napos rendezvényt tudunk lebonyolítani, és azt is augusztus vége és szeptember eleje valamilyen ilyen dátumban.